Welcome to the QFD Group Podcast, your go-to source for the latest updates and insights in the automotive industry. Your competence is our mission. Egyébként ezzel a könyvvel együtt kiadtak egy fehér könyvet, ami egy nagyon érdekes dolog volt leírva, amit szerintem sok cég nem tud, hogy magának az FMEA folyamatnak a hatékonyságát egy nagyon egyszerű mutató jelzi, hogyha megnézzük, hogy egy cégnek milyen költséget költöttünk a prevencióra, illetve aztán a különböző vevői, ugye a cost of poor quality, és hogyha a prevenció költsége magasabb, mint a cost of poor quality költsége, akkor a cég bátran mondhatja, hogy igen, nekünk hatékony. Feltenném a kérdést, hogy hány cég mondhatja azt, hogy mi ennek a igaz, hogy elvi, tehát ez nem egy szabványkövetelmény, hogy ennek az elvi követelménynek megfelelünk. Igen, azért azt gondolom, hogy minden cég szerintem, amikor kapnak egy reklamációt, akkor azért elgondolkodnak, hogy ugye mi az első, a legolcsóbb intézkedés, nem? Tehát, hogy és az általában azt gondolom, hogy az sokszor a detektálás, nem? Mi a tapasztalatot? Annál van egy sokkal jobb, nem, tehát én azt látom, hogyha lenne egy ilyen csodaszámláló, ami az összes, világ összes kiállított 8D-ben megnézem, mi volt a legtöbb D4, hát az az operátor hiba, és erre egy kiváló megoldás van, újra oktatjuk az operátorunkat, tehát szerintem ez a legtöbb. Ma már azt veszem észre, hogy a cégek ezt nem írják le, és ugye azt írják le, hogy operátor érzékenyítés. Tehát nyilván jelentsen ez bármit, de egyébként ebben van valami, nyilván tudatosítani lehet, és picit ISO 9001, ugye minőségtudatosság, mindenki tisztában van azzal, hogy ez a negyedik pontja a tudatosságnak, hogy mit okoz, hogyha hibázom, akkor egyébként valóban a legtöbb ember egyébként jól szeretne dolgozni, és ezért nem is, tehát amikor emberi hibáról beszélünk, akkor nem valami emberi aljasságról beszélünk, hanem maga a folyamatból származó kockázat, tehát hogy attól, hogy emberek vagyunk, már pedig hibázni fogunk. Így van. Tehát a megelőzés, a megelőző intézkedéseknek a hatékonysága fogja nekünk azt megmutatni, hogy az adott folyamat az mennyire robosztus, mennyire tudjuk vele elkerülni a lehetséges hibákat. Ez határozza meg, hogy mennyi selejtünk lesz a későbbiekben. És a detektálás, annak már csak egy ilyen úgymond vészszerepe lenne, de nagyon sokszor ez a vészszerep működik le, mert meg akarjuk találni a hibát. De hogyha már a hibát akarjuk megtalálni, az azt jelenti, hogy akkor az már létezik, azzal már dolgoznom kell, azzal költségem lesz, időm lesz, mindenféleképp veszteséget termelek. Az alapvető célom az, hogy olyan folyamatokat tudjak kialakítani, hogy a hibát ne is engedje meg, hogy megszülessen. Amikor ez a két intézkedés megvan, akkor ezeknek a hatékonyságát értékelni kell egy 1-től 10-ig terjedő skálán. 1 jelenti azt, hogy nagyon hatékonyak, a 10-es jelenti azt, hogy egyáltalán nem működnek, vagy nem is léteznek. Ennek a két számnak a viszonya meghatározza alapvetően, a folyamatról beszélek ebben a pillanatban, az, hogy mekkora az alapkockázat. És amikor megvan az alapkockázat, akkor megnézem azt, hogy mi lehet a hatása ennek a hibának, amiről beszéltünk, és ennek a Ez most a kiinduló pont, amiről beszélünk, ugye? Tehát ez nem az intézkedés utáni, ez az intézkedés előtti. Így van, ugye? Ez most akkor, amikor jött a reklamáció, és elkezdjük vizsgálni a problémát, jó? Így igen. Van. Megnézzük a hatást. Így van, megnézzük a hatást, és annak is van egy mérőszáma. Egy 1-től 10-ig terjedő skálán adunk ennek a súlyosságnak egy értéket. Minél magasabb ez az érték, annál súlyosabb hibáról beszélek. És ezt a harmadik számot, a súlyosságot is hozzárendelem ez az előző 2 számhoz, és ez a számtrió meg fogja nekem mutatni, hogy mekkora ennek a folyamatlépésnek a meglévő intézkedések ismeretében a kockázatnak a valószínűsége. Valójában egyébként még megragadom, hogy számokról beszélünk, ugye így a kézikönyvben is ki van emelve, hogy ugye nem egy
kvantitatív módszer, tehát ezek a számok valójában nem számok, de számmal jelezzük, mert ugye jól kezelhető a 10 és az 1, de például a súlyosságnél azt szoktam mondani, hogy egy olyan sávról beszélünk, aminek a tetején akár meg is halhatsz, hogyha egy hiba bekövetkezik, az alján pedig lesz ott egy hiba, például eltér a rajztól, de soha senki meg nem találja például, vagy nem okoz semmit a vevőnek, meg senkinek. Tehát, hogy ez kell. Egyébként azt gondolom, hogy főleg a mostani új FMIA-ban ez nagyon relatív exaktul megvan, egyébként 3 vevőre van szétbontva a súlyosság, tehát magára a végfelhasználóra. Szoktam mondani, hogy ez egy teljesen absztrakt személy, mindegy, hogy hívják, hol lakik, illetve hogy szerződéses viszonya van-e a céggel, tehát aki másodkézből vette a járművet, vagy a terméket, akkor is fontos az ő épsége. Tehát ugye azt kell látni, hogy ez a súlyosság, ezt így osztják el, hogy indul, hogy akár halál vagy baleset, és az alján között el kell osztani, de elég jól meg van fogalmazva, mert ugye már most bekerült a jogi követelmények, és akkor szétbomlik a felső félbe vannak a funkciók, tehát a fő funkciók, utána a mellékfunkciók, és utána tulajdonképpen 4 alatt már csak ezek az emberi érzékkel mér, tehát hogy nem tetszik, zörög, tehát az érzékszerveket. Ugye a régiben az annoyance, vagy ezek az idegesítő dolgok voltak, tehát ami nem funkcionális, de attól az még tehát a 0-tól 10-ig akkor így van széttagolva, hogy... 1-től 10-ig. 1-től 10-ig. Vagy bocsánat, 1-től 10-ig van széttagolva, hiba hatás, és ez van erre a 3-ra széttagolva, hogy, vagy várjál, vagy ez ugye van a funkció, főfunkció, mellékfunkció, és... Igen, egyébként mindkét, a főfunkcionális és a mellékfunkcionális van, amikor elveszik, illetve csökken. Most mondok egy példát, hogy a jármű megáll, tehát nem tud vele tovább menni, ugye az elveszett, haza tudsz menni, de csak 60 km/h egy autópályán, tehát a követelmény teljesül, csak csökkent, tehát hogy ez a kettő között a különbség, de tényleg nagyon jól betagolható. Ami nehezebben arról is majd beszélünk, az az előfordulás, mert ott is van, a kézikönyvben is jó pár segítség, és ez az előfordulás egyébként ez nem feltétlenül a matematikai valószínűségszámítással kiszámított előfordulás, az a csapatnak egy becslése, tulajdonképpen szinte aminek a tetején az van, hogy az esemény szinte biztosan bekövetkezik, az alján pedig az van, az 1-es, hogy mondjuk magában a dizájnból vagy a folyamat kialakítása egyszerűen nem tud, hogy ez a Pokka Jóke például. Az esemény bekövetkezik alatt a nem várt esemény. Várjál, de itt most az esemény alatt a 4. csavar be nem csavarása például, ugye? Tehát nem az, hogy megáll az autó, hanem arról beszélünk, hogy bekövetkezik a gyártási folyamatunkban a hiba. A trigger funkció az mindig a hiba ok, tehát a valamelyik lehetséges ok, az most éppen működésbe lép. Annak ellenére, hogy ahogy mondtam, egy hónapja soha nem történt ilyen, de most bekövetkezik. Egyébként azt nyilván nem vizsgáljuk, hogy a dolgozónál ez miért következett be, miért felejtett el, az nyilván, de ezt körülbelül így kell látni, hogy azt nézzük, hogy ez a trigger funkciót, hiszen utána azt próbáljuk vagy megakadályozni, vagy csökkenteni. Tehát a megelőző intézkedés, a előfordulási gyakoriságnak az értékelése, az mindig a megelőző intézkedésre vonatkozik. A detektálhatóságnak a mérőszáma, az mindig a detektáló intézkedésnek a megítélésére vonatkozik, vagy a hiba módnak a felfedezésére vonatkozik. Okay? És ahogy Laci mondta korábban, a hatások között pedig ugye szintén 1-től 10-ig kell majd értékelni, és a tetején az van, hogy akár meg is halhat a vezető, tehát a végfelhasználó, a legalján, tehát bárki, tehát emberéletben eshet kár, vagyoni kár keletkezik, ez van a legtetején, közte pedig elosztva főfunkció sérül, mellékfunkció sérül, illetve komfortot zavaró hibák, a legalján pedig, hogy alig észrevehető
mondjuk egy szakember rákeres, megtalálja a hibát, de egyébként teljesen funkcionális a termék. Azt azért hozzátenném még, hogy ez is szintén ebben az új kézikönyvben azt gondolom nagyon jó, hogy kiemelték, már régebben ez nem volt, hogy a jármű normális működések közben, tehát valaki kivisz egy autót és elkezdett driftelni, és akkor elcsodálkozunk, hogy leégett a gumi egy nap alatt az autóról, arra azért nem vonatkozik, vagy éppen valaki egy járművet mondjuk offroadozni használ, vagy vadászni, vagy bármire, tehát ugye ez a normál forgalomban való közlekedésre szolgál például egy autónál. Jó, akkor megvannak ezek az elemzések, és akkor a következő, hogy gondolom hozunk intézkedéseket, erről beszéltünk, ugye? És akkor próbálunk intézkedéseket hozni. És akkor utána mi van? Hát az intézkedéseket ugye meghozzuk, ezek voltak a megelőző vagy észlelő intézkedések, és ugye egy hiba okra egy vagy akár több intézkedést is megfogalmazhatunk. Így van. És a detektálásnál is ugyanez a helyzet, egy vagy akár több intézkedést is megfogalmazhatok. És mindig azt fogja eldönteni ezeknek a hatékonyságát, hogy melyik a leghatékonyabb. Lehet ott egy ellenőrzés, mondjuk egy szenzoros lekérdezés, egy vizuális ellenőrzés, ugyanabba a csoportba, de a leghatékonyabbat fogom figyelembe venni. És egy hibamódnak, tehát ami a fókuszában van a vizsgálatomnak, valószínű, és ez a gyakorlat, hogy több hatása is lesz. Nem csak egy lesz. Több hatása is lesz. De mindig a legsúlyosabban értékelt hatással kell majd számolnom, hogy meg tudjam határozni az egész folyamat lépésre vonatkozó kockázatot. Egyébként megint kezdek ilyen mániákosan visszatérni a 8D-re, tehát a 8D-ben is mikor intézkedést hozunk, ugye amikor tervezzük a D5-be, akkor define and verify, tehát hogy meg kell határozni és verifikálni kell, tehát hogy igazolni kell, hogy ez az intézkedés erre a problémára, erre a gyökérokra, ez hatásos lesz. Kicsit így van az FMEA-ban is, tehát hogy az észlelést nézzük, ami szintén nagy újítás, most ez a vizuális ellenőrzés, tehát például régen úgy volt, hogy 8-as volt, hogy vizuális, aztán nagyon régen még volt ilyen 200%-os. Itt a 8-as vizuális ellenőrzés, és meglepő módon a 6-os is. És ugyanúgy a 7-es az műszeres, vagy valami készülék ellenőrzés, és az 5-ös is. Tehát mondjuk a páratlanok, azok a vizuális, vagy a párosok a vizuális, a páratlan az eszközzel, és a kettő között a különbség mondjuk a két vizuális között, hogy az egyik például egy MSA-val, tehát egy attributív R&R-ral, mondjuk egy jó gauge R&R-ral lehet értékelni, és szoktam mondani, most képzeljünk egy olyan példát, hogy adok a dolgozónak egy terméket, és rajta van a rajzon, hogy 0,1-es rádiusz, és ez vizuálisan kell ellenőrizni, hogy ez jó, vagy nem jó, hiszen ez a döntés lényege. És valaki erre készít egy R&R-t, egy nagyon rossz eredménye lesz, tehát valószínű, hogy rosszabb lesz, mint 60%. És hogyha viszont azt kell nézned, hogy vannak golyók, és ki kell szedned a piros golyók közül a kéket, ahhoz nem, mindkettő vizuálisan döntünk, de óriási különbség. A piros golyók közül a kéket csak a színvakok nem tudják talán kiszedni. Tehát ugye az észlelésnek ugyanúgy, mint a 8D-ben az intézkedéseknek, tehát például az MSA egy nagyon jó módszere tud lenni, hogy értékelni tudjuk, hogy ez valóban mennyire megbízható az a módszer, akár egy vizuális ellenőrzést, tehát tulajdonképpen készítünk rá mondjuk egy MSA-t, egy gauge R&R-t, és akkor az már is segít abba, hogy eldöntsük, hogy az most 8-as vagy 6-os. Viszont ez nem jelenti azt, hogy ennek éppen ugyanolyan jó hatása lesz a súlyosságra. Épp Tivadarra beszéltünk a szünetben egy példát, hogy lehet, hogy mondjuk egy 8-as számú fészket egy fröccsöntőgépről könnyen ki tudok szűrni, hiszen az nem kell hozzá nagy tudás, hogy azt megállapítsam, hogy az 8-as, de mondjuk az egy betéttörő darab, tehát annak a hatása például egy funkcionális hiba lesz, ha viszont ellenben nem vesszük észre mondjuk azt a 0,1-es rádiuszt,
akkor pedig előfordulhat, hogy rajta van ugyan a rajzon, de a vevőnél ez az egyensúlyosság lesz, hogy soha észre nem veszi, tehát ezért gondosan kell ezeket az intézkedéseket megtervezni. Illetve még ez az új kézikönyvben abban nehezedett a dolog, hogy utána, mikor alacsonyabb, tehát megbízhatóbb gépi értékeléseink vannak, detektálás, a végteszter, egyéb beépített pokejokék, azok csak akkor értékelhetők jóra, hogyha bizonyítottan a nem megfelelő anyagkezelésünk is megbízható. Mert ugye hiába veszi ki az automata a rossz darabokat, mikor utána megy Műszakvényi Józsi bácsi, és még átnézi, és ő akkor kézzel visszadobálja, hogy szerintem még az jó, tehát ilyenre egyébként számtalan példát látunk mindketten már az életbe. Igen. Még annyit a hatásokról, hogy különbséget kell tenni a termék FMA-nak a hatásai, illetve a folyamat FMA-nak a hatásai között. A termék FMA-nál a hatásokat csak a végfelhasználóra vonatkozva vizsgálom. Folyamat FMA esetében viszont végfelhasználó, saját üzem és kiszolgált üzem tekintetében is vizsgálom. Mit jelent ez a gyakorlatban? Ugye a végfelhasználó az, aki vezeti a járművet. Ő mit fog tapasztalni? Ugye nem szeretnénk, hogy meghalljon, megsérüljön, törvényeket sem szeretnénk sérteni, fő funkciót is azt szeretnénk, hogy teljesüljenek a járműve, és így tovább, és így tovább. Ellenben mi a helyzet a kiszolgált üzemmel, illetve a saját üzemmel? A saját üzem az ugye gyakorlatilag a saját folyamataim. Mennyire befolyásolja mondjuk az én tevékenységemet? Kell-e hozzá válogatási akciót szerveznem? Lehet, hogy selejteznem kell a letermelt mennyiségemnek a 100%-át, vagy csak egy részét? Újra kell munkálnom? Ezeknek a döntéseknek a függvényében változik a súlyosságnak a megítélése. Ugyanez a helyzet a kiszolgált üzem esetében. A kiszolgált üzem lehet az én vevőm. Ha én mondjuk tier 2 vagyok, akkor a tier 1. Ha mondjuk én belső szállítás útján juttatok el mondjuk egy megmunkált komponenst, ugyanabban a szervezethez tartozó másik üzemegységbe, akkor ő a vevőm. Az ő tevékenységét hogyan befolyásolom én? És erre is ki kell vetíteni azt, hogy milyen hatása lesz ennek a hibának. Egyébként, hogy ugye például aki a vevőnek a fő sorát megállítja, tehát egy OEM-nek, aki így autóiparban dolgozott, tehát iszonyatos, tehát ilyen percenként 1000 eurókat számláznak ki, és amikor ugye költségekről beszélünk nyilván, hogyha ezt preventíven előre látjuk, hogyha ez történik, akkor bekövetkezhet azt, hogy leállítjuk a vevőnek a fő gyártósorát, ott akkor automatikusan egy óriási költség lesz mondjuk a jutalmunk. Persze. Sőt, ugye a tier 1-esek gondosan ügyelnek rá, hogy ezt utána a kamatokkal, vagy esetleg az ő saját költségeikkel növelve ránk verjék, tehát... Hát mindenki a pénzből. Persze. Így van. Az FMA tekintetében azt látni kell azért, hogy az FMA egy minőségtervezési rendszernek a része. Tehát az FMA nem önmagában létezik. Neki is vannak bemenetei, és lesznek majd olyan további lépések, amelynek ő lesz a bemenete. Tehát egy folyamatleírás lesz mondjuk egy folyamat FMA-nak a bemenete. Utána elkészítjük magát a folyamat FMA-t, a folyamat FMA alapján pedig fogunk szabályozási tervet vagy terveket készíteni. Az alapján készülnek el a különböző utasítások, az alapján meg a különböző igazoló dokumentumok, akár papíralapon, akár elektronikusan, ami igazolja azt, hogy az előírt ellenőrzések megtörténtek és valamilyen eredménnyel megtörténtek. És ezt az egységet egyben kell kezelni. Tehát van egy folyamatábrám, van egy folyamat FMA-m, és van egy szabályozási tervem. Ha változik a folyamatom, mind a háromnak változnia kell. Az nem jó, hogyha megváltoztatom az FMA-t, de a szabályozási tervet nem, vagy a folyamatábrát nem. És bármelyik részét megváltoztatom, mind a háromnak változnia kell. És ez egy gyakran előforduló hiba. És akkor itt megint visszatérnék egyébként a költségekre, mert ugye mi az FMI előnye mondjuk egy szabályozási tervbe? Tehát az a legfőbb előnye az FMI-nak, hogy beazonosítottuk a legfontosabb kockázatokat, tehát nyilván ott van is, hogyha van a lakásodban a legfontosabb kockázat, például van egy kazán, akkor oda én teszek fel valami
mérőeszköz, vagy ami megvédi a család, mert 10-es lesz a kockázata. Tehát segít a cégnek abban, hogy tényleg arra fókuszáljunk, ahol a legnagyobb problémák vannak, tehát hogyha valahova ellenőrző kamerád vagy teszter kell, akkor ne oda tegyük, amelyik egyébként szinte nulla hibával működik, hanem pont a legnagyobb kockázatainkat kell, hogy kezeljük ezzel.